várunk, hogy magával húzzon bennünket a világ, akkor sajnos még nagyon sokáig kell várnunk, nem fog magával húzni. A legfontosabb ilyen következő peremfeltétele az a hitelezői függése Magyarországnak. Tehát a külföldi hitelezők kényétől, kedvétől függ a magyar gazdaság, nem csak a befektetőkétől is, de nagy mértékben a hitelezőkétől. Ez a hitelezői függőséget, ezt nagy mértékben növeltük az elmúlt esztendőkben. Ennek a legfontosabb mutatója a bruttó hazai termékhez viszonyított államadósság állománya, és nagyjából a rendszerváltáskor ez a GDP-nek a 80%-a, 90%-a volt az államadósság, aztán 2000-ben érte el a mélypontját 52%-kal, és azóta újra 80% körüli szintre emelkedett. Ez mutatja, hogy milyen mértékben függünk a külföldi hitelezőktől. Hát most már elsősorban az IMF-től és az Európai Uniótól, de hát azért a magánbankoktól is, amiknek nagyon komoly összegekkel tartozunk. Az egész államadósság problémakörét valahogyan kezelni kell, és ez nagyon nehéz rá megoldást találni. Ugye azt tudom mondani, hogy nem, a helyzet kilátástalannak látszik, 80% államadósságot visszafizetni, ez elég reménytelennek tűnik, de mégis van egy kulcsa a megoldásnak, és ez a gyors gazdasági növekedés. Tehát csak akkor tudjuk visszafizetni, hogyha 30-40 esztendőn keresztül gyorsan növekszik a magyar gazdaság, és ebből a gyors növekedésből évente mondjuk 2%-ot adósságcsökkentésre fordítunk. Ugye 30 éve abból él Magyarország, vagy részben abból él Magyarország, hogy hiteleket veszünk föl. Amikor lejár egy hitel, akkor fölveszünk egy újabb hitelt, hogy vissza tudjuk fizetni az előzőt, és a kamatfizetésre is fölveszünk egy újabb hitelt, hogy ki tudjuk fizetni a kamatokat. Na most ez a rendszer dőlt össze tavaly szeptember 15-én a Lehman Brothers bankház csődje után, ugye amikor akinek pénze volt, az nem adott kölcsön másnak, hanem ráült, mert azt mondta, hogy ha a Lehman Brothers összedől, akkor bárki összedőlhet, akár Magyarország is, és így nem adtak kölcsönt, nem tudtunk hitelt fölvenni, hogy visszafizessük a lejárókat, egy darabig a Nemzeti Banknál kezelt állami tartalékokból lehet fizetni, de hát a tartalékok akkor 17 milliárd euró, az körülbelül egy éves, vagy kevesebb, mint egy év hitel fizetésére lett volna elegendő. Ezért kellett a valutaalaphoz fordulnunk. De hát ez egy hosszú történet, régi történet. A dolog lényege az az, hogy ebből a csapdából kellene kijönnünk. Fölmerül sok kérdés, hogy mi lenne, hogyha nem fizetnénk vissza, mi lenne, ha azt mondanánk, hogy holnaptól kezdve nem fizetünk. Én azt gondolom, hogy ez nem lehetséges megoldás. Tehát ezt szerintem 1990-ben kaphattunk volna könnyítést a hitelezőinktől, a vasfüggöny lebontása kapcsán, a német egyesítés fellendítése kapcsán, de hát az az idő már rég eltelt, ezen már nem érdemes keseregni. Egyik kollégám mondta egyébként, hogy de ne keseregünk a múlton, mert van nekünk elég keseregni valunk a jelenben is, de hát sajnos tényleg ez a helyzet. Akkor a német kormány már nem volt cselekvőképes, az Antall kormány meg még nem volt, és elvesztettük azt a történelmi pillanatot, hogy amikor a német egyesítés megtörtént, akkor onnantól kezdve Magyarország már tovább senkit nem érdekelt, és a németek is úgy voltak, hogy ugyan hálásak vagyunk Magyarországnak szóban mindig is, azóta is, de ez a hála, ez azért német márkákban kevésbé nyilvánult meg abban az időben. Akkor azt gondolom, hogy ha jól tárgyaltunk volna, akkor egy hitel átütemezéssel könnyíteni lehetett volna az újonnan felálló kormány terhein, de hát ezen már rég túl vagyunk. Ezt nem gondolom, hogy ma meg lehetne tenni. Tehát ma már nagyon nehéz azt mondani, hogy kérem szépen az előző kormány csődbe vitte az országot, most majd az új kormány nem fizeti vissza. Tehát azért kívülről nézve Magyarország választotta ezt a kormányt, és mindannyian felelünk azért a helyzetért, amit ez az általunk választott kormány létrehozott. Tehát azt gondolom, hogy vissza kell fizetnünk az adósságot. A kiút, még egyszer mondom, gyors gazdasági növekedés, és szépen lassan csökkentjük az adósságállományt. Ha gyorsabban nő a gazdaság, mint ahogy az adósság nő, akkor a GDP arányos adósság csökken. Ezt láttuk ugye 1990-től 2000 körülig, 2001-ben volt azt hiszem 52%, vagy 2000-ben a legalacsonyabb szint.
És hogyha jó gazdaságpolitikát folytatunk, akkor ezt meg lehet tenni, csak hát kellemetlen. Ugye most kicsit leegyszerűsítve a helyzetet, ez azt eredményezi, hogy ha mondjuk évi 5%-kal növekszik a magyar gazdaság, abból 2-t el kell küldenünk a hitelezőinknek hiteltörlesztésre, és csak 3-at fogunk felhasználni belőle itthon, tehát mi csak 3% növekedést fogunk érzékelni, és ez mondjuk, ha így megy 30-40 esztendeig, akkor eljutunk oda, hogy kinövekedtünk az adósságból. Persze lesznek rosszabb periódusok is, tehát nem ennyire egyszerű a helyzet, de hát azt gondolom, hogy ennél sokkal pozitívabb képet jelenleg nem nagyon lehet fölvázolni. Persze sok minden lehet tárgyalni a hitelezőkkel, lehet tárgyalni a befektetőkkel, de hát alapfilozófiának azt gondolom, hogy ez az egy marad. A harmadik ilyen tényező, ami behatárolja a mozgásteret, az az állami költségvetés. A mai kormány csak költségvetési egyensúllyal próbálja kezelni a válságot, mint mondtam, ez rossz. Egy dologra fókuszálnak, hogy csökkenjen a költségvetés deficitje, tehát a költségvetésben